Üdvözlök mindenkit, Somogyi Dániel vagyok a Forex devizapiaci portálról. Ebben az apró videónkban az elmúlt heti Euro-USD mozgást fogjuk megnézni és kielemezni. Megnézzük, hogy hol és hogyan tudunk ezen a héten majd pozícióba lépni, illetve hol vannak azok a fontos ellenállásos támaszszintek, illetve mozgóátlagokkal tarkított területek, melyekre érdemes lesz odafigyelnünk a héten. Nézzük is meg tehát a grafikonunkat. Íme az Euro-USD, vagy más néven Euró-USA dollár heti felbontású grafikonunk. Láthatjuk, hogy az előző héten a 7-es 200-as mozgóátlagot nem tudtuk megtörni, erről való visszahúzás tapasztalható a piacban, illetve ezen a héten nem tudtunk a 7-es lefele tartó trendből sem még kitörni. Nézzük meg ezt napos felbontásban, hogy egy kicsit egyszerűbben is lássuk a dolgokat. Íme a lefelé tartó 7-es, illetve napos trendvonalunk, melyet az elmúlt héten az árfolyam jó párszor megérintett, de lényegi áttörés nem volt tapasztalható. Mai nap folyamán egy gappel nyitottunk, ez a gap betöltésre került, és nem tudtunk kitörni az előző csúcshoz képest, így az árfolyam még mindig, ugyebár ez egy fals kitörésnek tekinthető, így az árfolyam még mindig lefele tartó mozgásban van. De nézzük is meg ezt 4 óráson, hogy láthassuk, hogy hol vannak azok a fontos ellenállások és támaszok, melyekre érdemes lesz odafigyelnünk, illetve mely mozgóátlagok foghatják meg a piacot. Íme a 4 órás grafikonunk. Látható, hogy a lefele tartó trendvonalunkat a mai nap folyamán ugyebár megtörtük, de az előző csúcsszintünk megfogta az árfolyamot. Így látható, hogy ez a gap nem tudott erőteljesebben elmozdulni, és már így hétfő dél környékére a gap betöltésre került. Nézzük is meg, hogy hol és hogyan tudunk majd pozíciót felvenni, mire lesz majd érdemes odafigyelnünk a 7-es kereskedésünk kapcsán. Nyilván egyrésztről most pozíciót fel tudnánk azon esetben venni, hogyha törnénk a napos 20-as mozgóátlagunkat, akinek belefér kereskedési költségébe, illetve stratégiájába az itt húzódó 42-24-es szintig esetleg tudna pozíciót felvenni, akinek kereskedési költségébe vagy stratégiájába ez nem fér bele. Ennek a szintnek, illetve a napos 20-as mozgóátlag törésével egybekötve lehetősége van short pozíciókat nyitni, egészen ugyebár az itt megjelölt egyrészt 41-60-as szintig, majd az azt követő ugyebár előző aljáig. Ha nem short irányba indulna el a piac, akkor mindenféleképpen várjuk meg, én azt mondom, hogy óvatosabb vagyok, és várjuk meg az előző csúcsunk törését, mely a 43-70-es szint lenne, illetve ugyebár akkor megtörnénk az előbb behúzott 43-20-as, illetve a lefele tartó trendvonalunkat is. Nyilván ennek a megtörése esetén egy hosszabb távú long is elképzelhető, de mindaddig, ameddig az előbb említett 43-70-es szint meg nem törik, addig én nem vennék fel long pozíciót hosszabb távon. Ha viszont ugyebár lefele fogunk tartani, és short irányba indulunk el, megtörne esetleg az előbb említett szintünk, ami az előző lokális alj, akkor mindenféleképpen a következő szint az a napos 200-as mozgóátlagunk lehet, ami megfoghatja a piacot. Erről már, mint láthatjuk, napos kereskedésünk kapcsán is az árfolyam már jó párszor pattant, és erre mindenféleképpen érdemes lesz odafigyelnünk kereskedésünk kapcsán. Szóval összefoglalva, hogyha az árfolyamunk át tudja törni a
22, 25-ös szintet, akkor egy short pozíciót felvehetünk, az előbb említett egyrészt 41, 70-es, majd az előző aljig, ami a 40, 80-as szint, azt követően pedig a napos 200-as mozgátlagig várhatjuk a piacot. Ha long irányba indulnánk el, akkor mindenféleképpen a felettünk elhelyezkedő, ugyebár 4 órás 100-as, 50-es és 200-es mozgátlagok törése, ez és a lokális előző csúcs, ami a 43-70-es szint tényleg 4 órás törése után vennék csak fel long pozíciókat, esetleg akinek kereskedési költségébe belefér a 4 órás 200-as mozgóátlag törése után a 43-20-as szintig megpróbálhat egy rövidebb long pozíciót is. Magáról az EURUSD-ről ezen a héten ennyit szerettem volna elmondani, így mindenkinek eredményes kereskedést és flipben gazdag hetet kívánnék.